Lányok, üméréssel inkább foglalkoztunk a nőitattal. Jöjjön ki a táblához. Erzsi. A kicsi Erzsi. Geometria hegyessző. Hegyessző? Jó, tegnap ugye beadom Karcsibát, de megcsaptalám. Szegény Karcsi bácsi, már csak ott lehet tudja megcsapni. Ati, mi a szakasz? A kedvenc nótám első szakasza. Udvaramon, aranyvájú varamon. Gyerekek, tanuljuk valami mindent. Én viszont ezt írják úgy, hogy a pont. Persze a pont. Rögzd a pont egénet. Ennyi, hát itt mi történik már? Senki sem fér a bőrébe. Hogy tudtam én a méltannal foglalkozni? Engem jobban érdekelt a muzsika, a tánc, jó mérés. Lányok, csendesebben. Jó mérés. A fonó, meg a lakodalom. Meg a Zsüke Andris. Minden mulatságban bele akartál táncolni. Ej, emlékszem, a Muszkaferi nyakán a bojtot még anyám asszonyatta. Jaj, a Noki kis ohárásos igen. Ej, de szép volt. Szép volt. Mert a Zsüke Andris.